azok előtt, akik ezt a munkát szívvel érettel tudják csinálni. Most egy kicsit elméleti tudást, ismeretet fognak majd szerezni ahhoz, amit már hónapok óta, vagy valaki már több éve is talán végzi ezt a munkát. Mindig azt szoktam mondani, az ilyen képzések azok nagyon fontosak. Egyetlen egy fontosabb dolog van ennél, az, hogy egymással még szorosabban meg tudnak ismerkedni, és egymásnak fognak tudni segíteni a területen. Mindig a hivatalos rész is fontos, de amikor ugyanazt a feladatot végző emberek ugyanazon a nyelven egymással tudnak beszélni, az mindig sokkal hasznos. Bács-Kiskun megye az ország nem csak legnagyobb megyéje, hanem legnagyobb tanyás megyéje is, tehát itt van a legtöbb tanya, és ennek kapcsán vállaltuk föl országosan ezt a képzést. Úgyhogy 8 megyebeli kolléga végez a mostani tanfolyamon is, 80 fő képezünk. Nyilván itt is 2 turnus lesz majd, egy héttel később indul, ha jól tudom, a következő csapat. És lesz egy Dunántúli is, hiszen Dunántúli megyék is jelentkeztek hozzánk, és mindezt a képzést tényleg a Bács-Kiskun megyei önkormányzat szervezi, éppen azért, mert ez a terület, ez a megye, itt a legnagyobb tanya gondnoki hálózattal bír.